Ugrálóvár, íjászat, arcfestést vagy éppen zumba, mindössze néhány példa arra, hogy milyen programokkal készült a Tolnai Nagycsaládosok Egyesülete a tagjainak. A hétvégén ugyanis a klub megtartotta a már hagyománynak számító családi napját. A rossz idő sem szegte senki kedvét, bár rendszerint az Altaripa szabadidőparkban kap helyet az esemény, ezúttal a Lehel utcai sportcsarnokban rendezték meg. A rossz időjárás viszontagságai miatt ugye nem tudtuk megrendezni a Tolnai Dunaparton a családi napunkat. Valahogy mindig azt érzem, hogy jön egy csavar, amikor elkezdünk szervezni egy bizonyos programot, de úgy gondolom, hogy az egyesületnek ez a tipikus nagy lelkesedési vágya az, ami erőt ad ilyenkor, és új helyszínt szervezünk. Ezért tudtuk most, hál' Isten szerintem, ezáltal is, és a jó Istennek köszönjük, hogy sikerült összehozni a Lehel utcai sportcsarnokot, és itt így akkor sikerült teljes egészében megvalósítanunk, szerintem egy 90%-ában a program teljes egészét. A program ugye reggel az érkezéssel, vagy hát maga a pakolással az érkezéssel, majd utána a futóversenyek korosztályonként, aztán sorversenyek csapatonként, ugye 10 darab, 10 fős csapat volt, ez 100 főt vont be automatisza a programunkba, de emellett van az ugrálóvár, a csillámtetko, ugye van a hajfonás, és akkor lehet még kipróbálni az íjászkodást itt a sportcsarnok melletti részen, de majd látni fogjuk délután a tűzoltóautót is kipróbálhatják a gyerekek, de délután még várhatjuk a gyerekzumbát is, meg még lesz egy 10 próba nevezetű állomás, ahol a gyerekek pecséteket tudnak majd szerezni a kis könyvükbe, és a pecsétet attól függ, hogy hány darabot szereztek, annak értékű ajándékra tudják majd beváltani. A családi nap minden évben nagy népszerűségnek örvend. Úgy gondolom, hogy a legjobban összehozza az egyesületet, ez mindig több mint 200 fővel vagyunk jelen. A többi programunk is nagyon-nagyon sikeres, általában egy ilyen 150 fősek azok is, de ez az egy nap, amikor tényleg az egyesületnek a 90%-a jelen van, és nagyon jól érezzük magunkat, és egy önfelett minőségi időt töltünk együtt. A nagycsaládosok 2023-ra tervezett programjai azonban ezzel itt nem értek véget, hiszen a csoport szeretne ellátogatni a paksi atomerőműbe, kenutúrára és országos találkozóra is készülnek. Júniusban tervezzük még, hogy ellátogatunk a paksi atomerőmű központban, ugye a 16 éven felüliek, ők bemehetnek az üzemi területre is, a többiek pedig a látogatóközpontban is a múzeumot tudjuk majd meglátogatni. Aztán júliusban, augusztus elején tervezünk egy kenutúrát szintén, majd szeptemberben Kalocsára tervezzük az Országos Nagycsaládos Egyesületnek a találkozóján részt venni, majd újra jönnek az őszi programok, amik szinte minden hónapban két programot jelent, úgyhogy idén sem állt meg az aktivitás, nagyon próbálkozunk, és én azt veszem észre, hogy az egyesület tagjai örömmel jönnek és részt vesznek rajta. Folyamatosan évről évre jönnek új családok, aminek én nagyon örülök, főképp, hogy fiatalodunk is ezáltal. Nagyon jó új arcokat és kisgyermekeket is, hisz vannak, akik már elrepültek, de a szülők tagok maradtak, ugye? Mi nekik is nagyon örülünk, hisz ő belőlük alakult ki ez az egész egyesület, ők felépítették azt, ami most már maga az egyesület, ezért én nagyon hálás vagyok számukra, de örömmel veszem azt, hogy folyamatosan jönnek új családok, akik szeretnének belépni hozzánk. Jelenleg 67 család tartozik hozzánk.